Hát üdvözlök mindenkit ebben a videóban. Ebben a videóban most nem egy tutoriállal jövök nektek, hanem csak egy sima pörgetős videóval, és igazából egy review-val, ugyanis sokaknak ajánlottam már ezt a kést, ugye sokan kérdeztétek tőlem, mert hát páran, hogy milyen kést vegyetek elsőre, és mindenkinek ezt a linket küldtem el, mert ugye erről kérdeztetek, erről a késről, és már használom kb. Még nem teljesen egy éve, de már több mint fél éve, és hát vannak róla véleményeim már használtam eleget ahhoz, hogy legyen róla pár véleményem, amit így el tudok mondani, és azóta lett egy új késem is, amit mindjárt megmutatok, ami nem más, mint az Ondux Land nevezetű, pillanat, ki is veszem, nevezetű belszang, ami így néz ki. És ezt a kettőt fogjuk összehasonlítani most, ugyanis nekem ez volt a legelső belszangom, azon kívül, várjatok, még megmutatok pár kést, tehát ezeken kívül én még szereztem magamnak egy leértékelésen egy ilyen ségós kinézetű kést, ami a Cut-tól van, hogyha tudnánk fókuszálni, de nem. A Cut Knives-tól. Egész jól néz ki, bár nem nagyon ajánlom senkinek, ugyanis, mint láthatjátok, ezek a csavarok itt nem nagyon jók. Nagyon gyorsan kijönnek, és folyamatosan húzni kell őket, és most is amúgy rácsaptam az ujjamra a kést, és nem jó érzés, nagyon nehéz. Ezen kívül még van itt egy ilyen, ami egy Live Blade, tehát mint láthatjátok, nagyon szép éle van, de ezt sem használom pörgetésre, mert nagyon nehéz. Ez csak ilyen jól néz ki, és hát láthatjátok, hogy mennyivel nagyobb, tehát hogy nagyon jól néz ki, de ezt sem használom pörgetésre, úgyhogy még ez a kettő kés van. Ezeket nem használom, de jó lesz a review-ra, mert így is van valami, amihez tudom hasonlítani. Tehát ez a kettő, a gyakorlókések. Na most sokaknak ajánlottam ezt, de idővel elég rossz lett, és azért is kellett vegyek egy ilyet. Tehát akkor el is mondanám, hogy mik a rossz dolgok, amit folyamatosan érzek most már. Konkrétan most is becsuktam, és becsípte az ujjamat. Ez a legfőbb probléma ennél a késnél. Tehát, hogyha megnézitek, nagyon nincsen hely. Tehát, ha megnézitek, nagyon nincsen hely a kettő kalantyú között, fogantyú, nem tudom már, hogy hívjam. És ezért, hogyha így van az ujjatok, és visszajön, akkor becsípi. Na most ez nagyon idegesítő egy idő után, és tényleg egyszerűen nagyon elrontotta nekem a pörgetési élményt. Úgyhogy ja, én ezért nem használom már, legfőképp. A másik az, hogy nagyon nehéz. Nagyon nehéz, nem ajánlom. Ebben sokkal jobb ez, és még nagyon sok mindenben jobb. Úgyhogy ez a kés azt hiszem 5000 forint volt szállítással együtt, azt hiszem. Ez viszont 12, tehát van különbség, de szerintem jobban megéri ezt venni. Úgyhogy gyorsan így összefoglalom, tehát ez nehezebb. Idő után mindjárt megmutatom, hogy miért történik ez a becsípődős téma. Tehát ugye megnézitek, ugye itt vannak ezek a pinek. Ezek tartják ugye meg a kést, hogy ne menjen túl, tehát ugye ez így megtartja a kallantyút, hogy túl menjen a pengének a vonalából, ne jusson ki. Ezt nem tudom most, hogy mondjam el. Tehát ugye ezek fogják meg a
a handle-t. Nem tud ugye ennél tovább menni, mert ott van az a 2 kis pont. Na most ez a 2 kis pont egy idő után elkezd kopni, és hát egy ilyen nagyon szép, ugye a sok csapkodástól így elkopik konkrétan, és így összenyomódik, és ezáltal így ugye beljebb tud jutni a 2 fogantyú, és hát szétnyomja a kezedet, úgyhogy ez nem jó. Na most térjünk is át az Endox Land nevezetű késre. Tehát ugye én már ezt használom egy pár hónapja, és így egész jó. Tehát vannak persze erről is rosszabb véleményeim, és amúgy a legtöbb az jó. Tehát azt most leszögezném, hogy ez egy sokkal jobb kés, mint az. Tehát lehet, hogy drágább, de szerintem megéri befektetni erre a késre, mert jobb, és mindjárt is mondom, hogy miért. Tehát az első nagy probléma az a lecs rajta, ugye ez itt, amivel becsukjuk a kést. Na most, nekem azért van ez még rajta, mert elrontottam a leszedését. Na most nekem az volt volna az első dolgom, miután megveszem ezt a kést, hogy leszedem róla a lecset, ugyanis úgy, tehát így nagyon rossz a súlypontja, és kb. Olyan rossz, mint ennek. Tehát ez az oldala sokkal nehezebb, mint ez. És ez nagyon-nagyon befolyásolja a pörgetést. Hoppá! Elég nehéz így pörgetni, miközben kamera van a kezemben. Tehát nagyon befolyásolja a pörgetést. Na most, én azt rontottam itt el, hogy láthatjátok, hogy itt van 2 ilyen kis csavarka. Na most, én a bal oldalit túl csavaroztam, és addig csavartam, ameddig hát a menete teljesen szét nem csesződött. Na most, hogyha elcseszted a menetet, és túl csavaroztad, tehát addig csavaroztad rossz, tehát én igazából rossz, nem az, hogy rossz irányba csavaroztam, de először nem jött ki, és nem jól nyomtam bele a csavarhúzót, ami egy ilyen nagyon szar csavarhúzó volt, amit amúgy hozzáadtak, egy profibbal kellett volna csináljam, csak nem akartam rá költeni, meg nem is tudom, hogy hol lehet kapni. Na mindegy, és hát a T9-es vagy T6-os csavarnak a menete az elrontódott, és így már nem tudom konkrétan kiszedni többet. Na most lehet, hogy vannak rá módok, hogy szed ki, de nekem már nem megy többet. Úgyhogy ja, én ezt nagyon elrontottam, és ne kövessétek a példámat. Nézzétek meg majd egy videót mindenképp róla, hogyha beírjátok, hogy kell YouTube-ba, akkor ott van. De jó, mint láthatjátok, ez nagyon el van rontva. Ennek a menete. Úgyhogy ne kövessétek a példámat. Na, hogyha túljutottatok ezen, hogy levettétek a lecset, egy nagyon jó kést kaptok szerintem. Ugye, mint láthatjátok, ennek nincsenek ilyen, tehát mint láthatjátok, ennek nincsenek ilyen pontok a kés végén, tehát a kés részén, a pengén. Nem nagyon akar fókuszálni. Ez úgy működik, hogy ugye látjátok, hogy itt van egy ilyen kis kiemelkedés a késnek a végén, és ez beleakad ebbe a 2 kis csíkba. Úgyhogy ez egy pluszpont, mert szerintem sokkal később fog így elkopni. Úgyhogy ez így egész jó. A másik jó dolog, hogy sokkal könnyebb, sokkal könnyebb. Nem fog szétmenni az ujjatok, hogyha csináltok egy twirlt, mondjuk így, és rácsapódik, nem megy szét. A gyorsaság sokkal jobb lesz, tehát gyorsabban tudtok majd pörgetni, meg ilyesmi. Az anyaghasználat egy kicsit olcsó kínai cucc, de nem rossz. Ez a 2 csík, vagy hát inkább 8, nagyon segít abban, hogy megfogd a kést, úgyhogy ez egész jó. Az sokkal többet csúszott ki a kezemből, mint ez, a súlya miatt is. A rossz dolog, az egyetlen rossz dolog ebben a késben az a méret. Tehát én sokkal jobban szeretem a nagyobb
késeket egy picivel nagyobb lenne, az jó lenne. Tehát ugye láthatjátok, hogy méretben ugyanakkor a köbö, de a fogantyúk mérete nem. Tehát itt látni, hogy nem akkora. Ha egy kicsit nagyobb lenne, az jobb lenne. Ennyi. És láthatjátok, hogy mennyivel nagyobb táv van a kettő fogantyú között. Ez nagyon jó, ugyanis nem csípi be a kezeteket. Láthatjátok, így rajta van, és nem csípi be, hogyha így rácsapom. Nagyon fontos. Úgyhogy ja. Ezzel csak annyit szeretnék mondani ezzel a videóval, hogy nagyon sokaknak elküldtem ezt a linket, ugye, hogy ez egy jó kezdőkés, mármint az. De szerintem, hogyha költötök egy kicsivel több pénzt erre, és leszeditek a lecset, ez nagyon fontos, akkor egy nagyon király késetek lesz. Nem bántam meg a vételemet így se, hogy nem tudom leszedni a lecset, bár amúgy keresek rá egy módot. Nem bántam meg így se, mert egy nagyon jó kés, ennyi pénzért. Amazonon amúgy meg is találjátok, beírjátok, hogy Ondux Land, vagy Endux Land, és ott lesz Amazonon. Egész gyorsan kiszállították, azt kell, hogy mondjam. Tehát egész gyorsan meg voltam lepődve. Úgyhogy ja. Egész jó kis kés, és tényleg nem bántam meg. Na most a másik, ami már nekem is eszembe jutott, hogy hát most nem tudom leszedni a lecset, most mit csinálok, mert nem ezt kellett volna így venni. Én már nagyon sok ideje nézegetek Squid Industries késeket, amik nagyon jók, ezt páran ismerhetitek ha nem, akkor mindenképp nézzetek utána, mert kurva jó kések. Tehát beírjátok, hogy Squiddy Trainer, és kiadja a Squid Trainert. A Squid Trainer nagyon jó, tehát ugye több Squid Trainer van. Az egész úgy néz ki, hogy PVC-ből van, tehát műanyag kés, élen nincs, még az éle sincsen fémből, az egész műanyag. Tehát konkrétan nagyon biztonságos, nagyon könnyű, nagyon stabil. Tehát a Squid Industries egész jó késeket csinál. És az a kés, azt hiszem, nekem szállítással lenne 20 000. Tehát az úgy nekem nem érte annyira meg, és ennek adtam egy esélyt, hogy oké, leszedem a lecset, és kb. Egy olyan minőségű kést kapok, mint egy Squid Industries kés, de hát ez nem történt meg nagyon. Hoppá! Na, ekkor nem ejtettem ezen a késem. És mint láthatjátok, eléggé szétcsesztem. Wow! Na most, következő tanulság. Hogyha befókuszálna, hogyha lejtitek, ilyenek lesznek rajta. És ez nem jó. Na most ez azért van, mert kínai műanyag. És így nagyon megmarad rajta a becsapódásnak a helye. Úgyhogy, hát igen, ez egy kicsit rossz, ezt ne használjátok szerintem kint. A másik fontos dolog, hogy a csavarokat mindenképpen ragasztózzátok le, miután kiszedtétek őket, mert ezek kijönnek. Tehát én az egyik oldalt már leragasztóztam, a másikat azért nem, mert még ha ki tudom szedni őket. De már konkrétan magától ki akartak jönni párszor, miközben pörgettem. Tehát most már lecsavaroztam, most már nem jönnek ki, de ja, ami bocsi a fókuszért, lehet, hogy szar, nem nagyon tudok mit csinálni. Így. Tehát, hogyha összehasonlítjuk ezt a Squid Trainerrel, írjátok be a YouTube-ba, akkor biztos, hogy az nyerne, viszont ez egy kicsit olcsóbb is. Tehát ez a videóval csak annyit akartam mondani, hogy gondoljátok át, hogy vesztek egy ilyet, vagy maradtok ennél, mert egy idő után ez rossz lesz, nagyon nehéz, nagyon rossz a súlypontja, és még be is csípja a kezeteket, miközben ez nem fogja szerintem becsípni idővel sem, mert nem pineket használ, hanem ugye ezt értem, hogy én is láttam ezt ilyen, van egy ilyen kis fémrész ott, és akkor abba akad be. Tehát ez sokkal jobb, könnyebb, ugye félig műanyag, félig fém, és hogyha leszeditek a lecset, hogyha azt meg tudjátok csinálni, egy még 20-szor jobb trainer lesz belőle. Úgyhogy ja,
ezt nektek kell eldönteni. És majd szerintem rakok ide egy linket. Bár tudjátok, mind nem rakok linket, mert bevallom, nagyon sokan vesznek ugye másolatokat, klónokat, de hogyha belegondolunk, a klónok nagyon rosszak, és lemásolják a eredeti készítőkről a dizájnokat. Na most elvileg ez is egy eredeti dizájnról lett lemásolva, úgyhogy nem rakok linket, ezt nektek kell majd megkeressétek. Úgyhogy ja, remélem, hogy segítettem nektek, és egy kicsit jobb késre tudtok így találni. Na most nagyon sok jó trainer van, nagyon sok jó klón van. Még annyi, hogy tényleg, tehát hogyha ezt sem akarjátok megvenni, akkor nem tudok mást ajánlani 5000 forint alatt, vagy 5000 forint körül, mert nem nézegetek annyi körül. Hogyha van 12 000-etek, ez nagyon jó kés, és hogyha biztosra akartok menni, amúgy vegyetek egy rohadt Squid Trainert, mert nagyon jó kés, biztos, nem garantálom, mert még nem volt nekem, de én arra mennék, hogyha tényleg hosszú távon benne akartok lenni a hobbiban, akkor én azt ajánlanám, mert azzal nem kell ennyit szenvedni, azt csak megveszitek, és egyből mehet a pörgetés. Úgyhogy ja, szerintem majd nekem is lesz egy valamikor, úgyhogy ja, majd azzal is láthatok videókat. Úgyhogy én úgy remélem, hogy tetszett nektek. Remélem, hogy valakinek ezzel segítettem. És ja, találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!